pirosabb a csőre. Valamit halászik. Benn van a feje a vízbe. Nem jó pozícióban van. Itt van most fordul. Na hát ez egyébként ugye most nagyítás nélkül így néz ki. Várjunk. Rossz fele tekertem. Így belenagyítva ilyen. Én egyébként úgy vettem az Olympust, hogy elég volt, hogy nekem is volt egy ilyen nagy objektívem, mint az Amikónak, de elegem volt hát cipelni, azt meg sokszor azért nem vittem, mert Persze. nagy, meg vettem egy kisebb, úgyis már majdnem 100 000 felvétel volt a Nikonban, úgyis cserélni kell akkor, ha úgyis Milcet veszek, és akkor legyen kisebb, akkor Olympus. És úgy vettem az Olympust, hogy hát jó kompromisszum, de hát ahhoz képest, ez annak a hangja. Ahhoz képest nem érzem, hogy kompromisszum lenne. Tehát, hogy nem érzem rosszabbnak, mint az előző Nikon. Sőt, ha ilyeneket fotózol, akkor még jobb is. Igen. Nekem is az a tapasztalatom, hogy nagy peléhez feltétlenül. Tehát. És az, hogy hát Istenem, esetleg kicsit rosszabbul bírja a gyenge fény, ezt úgy kell használni, hogy most videózol? Megy a videó? Egy videó. Hol van ez? Nem kell haza. Szóval akkor Csepel ellapsz. Itt merre egy a közelbe valahol? Innen egy fél órára. Séta? Tök jó benne. Csak pici. A 300 És van ezzel valami szándékod, ezzel a... Ott a hal. Nem, szitakötőt fogod. El is ejtettem. Tehát van valami szándék a videóval, vagy csak teljesen hobbi? Csak. Most ez a videózás most elkezdett érdekelni, neki a fotózás meg volt a fantaxal, de a videózás az teljesen más világ. Nem tudom egyébként, hogy így névről ismerőse az, hogy Szendőfi Balázs. Nem. Szendőfi Balázs, ő természetfilmes, most már elég jól fut neki a szekér, és szerintem már több díjat is nyert. Ő azt hiszem itt lakik talán Szentmiklóson. Ide is szokott jönni egyébként videózni. Ez meg lehet, hogy jégmadár volt, most repült el onnan. És hát itt is szokott videózni, meg sok helyen. De van konkrétan, hiszem tavaly vagy tavaly előtt készült egy ilyen talán 3 részes filmje a Kisduna ágról, tehát erről a Savassági ágról, és az YouTube-on szabadon megvan. Tehát ha így rákeresel, hogy valami, ha még nem láttad, hogy az a cím, hogy RSD, kötőjel a Marasztalt folyó. Érdemes megnézni, kurva jó kis film. És hát lehet, hogy azóta már fejlődött nála a technika, de azt még olyan technikával csinálta, amit az ember el sem hisz. Igen. Tehát, hogy ilyen GoPro kamerákkal víz alá engedve, meg ilyenek, és hihetetlen jó felvételek. Hát ez a gép is ugye már több 10 éves lesz lassan, és olyan programok vannak, hogy a telefonomról tudnám most így vezérelni. Egészet, és nincs van nálam a telefon. És látom még a képét is a izének. Tök jó látszik a képernyőn keresztül. Az meg lesz videó. El is repültek. 3 is van.
hát a fotózás az meg más. Engem mondja, a videóhoz annyira nem. Na, nem tudom, hogy egyébként fönn vagy valahol ilyen